Pénteken, augusztus 20-án az Óbecsei Szkóla Kántorum énekkar vendégváró koncertjével kezdődik a Szent István napi rendezvény Óbecsén. Az alsóvárosi páduai Szent Antal templom előtt 17 óra 45 perckor. A Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör ezen a napon ünnepli fennállásának 30. évfordulóját is. A kenyér szenteléssel egybekötött ünnepi szentmise 18 órakor kezdődik. A részletes programot Fenyvesi Szilvia, az Óbecsei Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör titkára ismertette. A mise végén pedig ünnepi köszöntőt és beszédet fog mondani kis Igor, az Óbecsei képviselőtestületnek az elnöke. Terveink szerint 19 óra 15 perckor Őrtüzek címmel ünnepi műsorra kerül a Petőfi Sándor Kultúrkör nagytermében. Itt a Kis Cimbora Együttes és a Petrence Néptánc Együttes fog ünnepi műsort adni, majd 19 óra 30 perckor pedig elkezdődik a 30 éves jubileumi műsorunk, hiszen az idén a Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör a 30 éves fennállásának jubileumát, illetve 30 évét ünnepli, és itt kell elmondanom azt, hogy mint minden évben, az idén is megtisztelnek bennünket a vendégek és az elöljárók mellett még csongrádi képviselők is, hiszen Csongrád az Óbecse testvérvárosa, és ők is részt fognak venni a rendezvényen. Az ünnepi szentmise után a fennállásának 30. évfordulóját ünneplő Petőfi Sándor Magyar Kultúrkör nagy termében ünnepi műsorral folytatódik a rendezvény, melyre a szervezők az elöljárók és vendégek mellett minden óbecsei és környékbeli polgárt meghívnak, és amelynek támogatói a Budapesti Nemzeti Kulturális Alap, a Magyar Nemzeti Tanács, az Óbecsei Önkormányzat, valamint a Tartományi Oktatási Jogalkotási Közigazgatási és Nemzeti Kisebbségi Nemzeti Közösségi Titkárság. A rendezvény a járványügyi óvintézkedések betartásával valósul meg, kötelező a védő maszk viselése és az egymás közötti távolság betartása.